11. alkalommal töltötték meg a környék tehetségei a Hernád Szent Andrási Művelődési Házat. Az évek óta hatalmas sikert arató Hernád Völgyi Tehetségkutató Fesztivál első napján a néptáncé volt a főszerep, így a gyönyörű népviseletbe és fényes csizmába öltözött diákok 4 korcsoportra osztva táncolták be magukat a zsűritagok szívébe, akiknek idén sem volt könnyű dolga. A versenyzők közül a legtöbben párban álltak színpadra, de akadtak olyan bátor táncosok is, akik egyéni előadásukkal arattak hatalmas sikert, és zsebelték be a zsűri elismerését. A rengeteg csillogó szempár, a mosolygós arcok és a hatalmas tapsvihar arról árulkodott, hogy mindenki elégedetten és a zsűri jó tanácsait megfogadva távozott a nap végén. Ez a mai nap is tetszett, mint minden eddigi verseny, amikor itt voltam. Kifogyhatatlan ez a vidék a tehetségekből. Most nagyon érdekes volt, ugye mindig egy picit a lányokat szoktuk. Úgy vesszük észre, hogy a lányok egy kicsit érettebbek, és valahogy magasabb színvonalon tudnak teljesíteni pontosan az érettségükből kifolyólag. Ez a mai nap a fiúké volt. Ez hihetetlen. Azok a fiúk is, akiket tavaly láttunk, vagy tavaly előtt is megnőttek, hát eszméletlenül látszik rajta, hogy mennyit fejlődtek, hogy jó kézben vannak, jók a pedagógusok, akik képezik őket, akihez járnak, és hát komoly érett produkciókat láttunk, de ezt a lányokról is el tudom mondani, de ma egy picit a fiúk erősebbek voltak, olyan férfiasabbak, keményebbek voltak. Annyi gyereket szeretnék látni majd a későbbiekben is, akár hivatásos táncosként is, mert predesztináltak rá, mert jók, de ha az életüket végig fogja kísérni ez a csodálatos műfaj, ez a néptánc, már akkor is nagyon gazdag emberek, és sokat fognak adni a környezetüknek, meg a közönségnek. Én azt szeretném, ha az így maradhatna egész életükben, mert ez egy csodálatos dolog. Nem voltak mindig kiegyenlítettek, tehát az egyik jobb volt, jobbnak tűnt, a másik pedig kevésbé. Vagy az egyik mosolygott, a másik egy kicsit unottabb arcot vágott, vagy jobban meg volt ijedve. Na most arra törekedtünk, hogy a produkció, ha két ember táncol, akkor a produkció legyen kiegyenlített. Ezért van az, hogy hiába volt az egyik nagyszerű, ha a másik nem tudott hozzá fölzárkózni, akkor lehet, hogy a helyezést egy, hát nem azt mondom, hogy gyengébb, de nem gyengébb, egy kiegyenlített produkció kapja meg, és aztán volt lehetőségünk arra, hogy külön díjat is adjunk, hát itt a kiemelkedő tehetségek fogják megkapni ezeket a külön díjakat. Hát a szemponthoz természetesen hozzátartozik a ritmus, hogy mennyire vannak szinkronban. A tévesztést nem nagyon, nem foglalkoztunk vele, mert izgulnak a gyerekek, az belefér, emberek vagyunk, itt erről szó sincs. A harmóniáról próbáltunk, hogy mennyire tudják a térformát tartani. Ha esetleg tévesztettek, vagy levesik egy zsebkendő, akkor ki az, aki ezt fölveszi, meri fölvenni, udvarias, előre engedi a lányt. Tehát ilyen apróbb szempontok is meggyőztek minket, hogy kinek tudjuk odaadni a helyezést, és aztán az a bántó, hogy nagyon sok tehetség van még, akiknek nem tudunk adni, de remélem, hogy nem fogja elvenni a kedvüket. Thank you.
volt olyan produkció is, páros produkció, amikor külön-külön táncoltak, és csak a végén kapaszkodtak egymásba, és én azt hiszem, akkor ott mind a kettő föllélegzett egy picit, hogy a másik, megvan végre a másik. Nagyon el kellett bűvölni ahhoz a közönséget, hogy egyedül többet kellett produkálni, mint egy párosban. Természetesen többre is van lehetőség ilyenkor, de ha ezt nem tudja hozni, akkor azt mondjuk nem kell egyéniben elindulni. De azért volt, nagyon jó szólisták voltak. Tudták ők azt, hogy miért kell nekik elindulni szólóban. A produkciók nagyon-nagyon-nagyon tetszettek egytől egyig. Engem főleg a kicsik varázsoltak el, hogy már első-második osztályban ugye foglalkoznak így úgymond a művészettel. Úgyhogy nekem ők voltak a best of, a kicsik. Húzz rá! Az első benyomás az volt, hogy nagyon izgulok, hogy úristen, zsűriznem kell, mert még soha nem is csináltam ilyet máshol se. Élveztem az egészet, szóval néha nem is azzal foglalkoztam, hogy kinek hány pontot adjak, hanem jó volt nézni őket, jó volt, hogy fölállnak a színpadra és táncolnak, főleg ha valaki még esetleg felénk nézett és mosolygott is, hát az volt a legjobb. Nagyon-nagyon kedves ez a fesztivál, én már harmadik alkalommal veszek részt itt zsűritagként, és pont az imént beszéltünk erről így összegzésképpen, hogy nagyon szépen összeérnek ezek a produkciók, egyre tehetségesebbek, egyre ügyesebbek, egyre lelkesebbek ezek a gyerekek. Azok a táncok, amiket bemutatnak a különböző korosztályokban, tulajdonképpen az életünket mutatják be, ahogy kisgyerekként elkezdünk valamivel foglalkozni, és felnőttként a felnőtt lét kapujába érve, pedig összeérnek ezek a gondolatok. Az egész piciknél a lányok dominánsabbak, a kicsit felette lévő korosztálynál pedig a fiúcskák kerülnek előtérbe, és 7.-8.-ra valahogy összeérnek testmagasságban is egyébként, és tudásban is, és ott már komoly érett produkciókat is láthattunk. Nagyon élvezetes volt. Elkészült ívás! Az úr letette egy pálát Ábrám közelibe, s leste, hogy mi lesz. Egyszer csak Ábrám megpillantotta Évacskát. Oda ment hozzá, kezdte kerülni. Éva pillogtatott, mint egy őzike. Szelíden, élénken. Ábrám addig kétszinkedett véle, míg megbátorodott. Osztálvó töröm! Azt se tudták, hogy játszódjanak. Az úr örvendett. A Tehetségkutató Fesztivál második napja is hasonlóan jó hangulatban telt, hiszen a mesemondás kategóriában induló tehetségek mind-mind tanulságos, ám rendkívül szórakoztató és poénokat nem mellőző műveket választottak. Szintén 4 korcsoportban, elsőtől egészen 8. osztályos korig versenyeztek a diákok, a több éve visszatérő zsűritagok pedig ismerős arcokat is felfedeztek a legjobb mesemondó címért induló ifjú tehetségek között. Természetesen a döntés itt sem volt egyszerű, hiszen a legtöbben felnőtt előadókat és színészeket megszégyenítő magabiztossággal álltak ki a színpadra. Nehéz ilyenkor megszólalni mindig, amikor több mint 120 gyerek végig szalad ezen a két napon, és tényleg az ember kapkodja a levegőt, hogy mekkora tartalék van ebben a térségben, az abaui térségben. És amikor mi ezt 2007-ben elindítottuk, ezt a kezdeményezést, hogy próbáljuk talán arra építeni a jövőt, vagy azelőtt kitárni az ajtót, akik az igazi értékek valóban. A Hernádi Tehetségkutató Fesztivál 2007-ben elindult.
azt gondolom, hogy nem tettünk rosszul, vagy nem döntöttünk rosszul. Tehát évről évre ezt a muníciót megkapjuk, ezt a löketet belülről, hogy bizony újra és újra képes megújulni az ember, újra és újra jönnek azok a tehetségek, akiknek ott van a szemükben az, ami a jövőt jelenti. Ott van az a plusz, az a több, és nekünk azt kell tennünk, nekünk is itt, nyilván a pedagógusoknak, az egyes szülőknek is, hogy ezek a gyerekek, ezek azt a pályát futhassák meg, ami bennük ott van, mint érték, ezt használják ki, ezt éljék meg, legyen egy tartalmas és nagyon szép életük, és ehhez egy picit talán minden éven hozzá tudunk tenni ezzel a Tehetségkutató Fesztivállal. Most ugye néptánc kategóriában az első nap, tegnapi nap eseményei, ma pedig a mesemondásban, tényleg közel 120 gyerkőc, elképesztő, tehát mindig el szoktuk mondani, és el lehet mondani, hogy a zsűrinek nagyon nehéz dolga volt, de ez teljesen igaz. Tehát alapvetően nagy viták nem voltak, de elképesztő színvonalas produkciókat hallottunk. Minden éven elmondjuk a jó tanácsokat is, hogy mi az, amit érdemes változtatni, csiszolni, amivel még jobban ki lehet teljesedni, de talán a kulcsa mindennek és minden művészeti ágnak, amiben éppen fellépnek ezek a gyerekek, hogy igazából minden oda vezetődik vissza, hogy legyen önmaga, merjen önmaga lenni a gyerkőc. És akkor a legjobb, hogyha a színpadon is, bármilyen produkcióról van szó, nem a felvett maníra a túlsúlyos, nem a sallangok, nem a megtanult frázisok, persze lehet csiszolni, és kell is csiszolni, kellenek a kis keretek is, de amikor kimegy valaki, és az övé. Ma is a mesemondásnál gyakorlatilag azok voltak az igazi jó produkciók, ahol belekerült a mesébe ez a gyerkőc, és élt, és onnan szólt ki, onnan beszélt. Kérő lett volna elég, mindegyik ujjára 10 is, de Ilinkának egyik sem tetszett. A barnára azt mondta füstös, a szőkére meg az, hogy se szűnő. A mézes szabú Csimándinak a hallgatagot kukának csúfolta. Hiába intették a tapasztalt Málikák. Válogatósnak vadalma, annak is az apraja. Inkább fonnyak őszhajat leányul, mint sem olyanhoz menjek, akit nem szívelek. Hajtogatta a fonok teremtés. Mikor a 20 évet betöltötte, az anyja megijedt. Mindjárt belepi a pókháló a lánya orcáját. Akkor aztán csak roslakkat akadja a rózsát. Nem fog kelleni senkinek. Összefogta a két kezét, és úgy kérte Ilinkát. Eredjen lányom a harmadik faluba! Nézz szét a legények között! Hát, ha akad egy kedvedre való! És az életünk is ilyen valahol, amikor azt a pályát futjuk, azt az utat járjuk, ami igazán a miénk, akkor tudunk áradni, és akkor tudunk hatni, és akkor tudunk hasznosak lenni, és én azt gondolom, hogy ez valahol a boldogságnak is az alapja. Lehet, hogy nagy szavaknak tűnnek ezek, de az ember merje azt az utat járni, ami neki rendeltetett, vagy ha nem találja még, akkor minél hamarabb jó, ha azt megtalálja, és ne majmoljon, ne utánozzon mást, lehet példákat venni, lehet meríteni, de meg kell keresni, és meg kell találni a saját utat, és ebben is egy nagy muníció volt, úgyhogy tényleg az ember ilyenkor keresi a szavakat még, azokkal a zsűritársakkal, akikkel ma is itt ültünk, azok a zsűritagok, akik itt voltak a tegnapi nap folyamán, tényleg a szakma legjavából. Nagyon fontos az, hogy ez a fajta kör, a Hernádszent Andrássy kör, ennek a Tehetségkutató Fesztiválnak a kicsit tágabb köre, velük egy csapat, úgy alkotunk egy csapatot, és ahogy tavaly volt a 10. Tehetségkutató Fesztivál, ott összegeztünk is, hogy valami elképesztő számú gyerek fordult meg az elmúlt, most már 11 évben nálunk, nagyon sok olyan zsűritag és segítő fordult meg, aki igazából ennek a csapatnak részévé vált. És talán ez a fontos, és ez ad egy nagy erőt, és bízom benne, akik itt voltak, gyerekek is, felnőttek is, merítettek ebből, hogy azért lehet panaszkodni a hétköznapokban, de amikor ilyen csillogást látnak, ilyen kincseket, és ennek tudunk örülni közösen, igazi fesztivál hangulatban. Ez a legfontosabb. Másodszorra vagyok a szerencsés helyzetben, hogy eljöhettem zsűrizni, ami fantasztikus, meg csodálatos, hogy ennyi csillogó szemet, és ennyi szemkontaktust tartó gyereket én nem láttam még. Tehát egy ilyen erős mezőnyt, ami itt összejön, ez nekem fantasztikus. Csodálatos, hogy mindenki próbálja átadni azt, amit hozott. Ez pótolhatatlan. Nagyon sok mindenre nagyon oda kell figyelni, és most egy kicsit zavarba is vagyok, mert én nekem indulnom kell, és nem fogom tudni elmondani azt, amit én itt tapasztaltam. Viszont menet közben jegyzeteltem, és átadtam itt a kollégáknak, hogyha valamennyit hajlandók belőle elmondani, mert olyan picike választja el sokszor a produkciót attól, hogy fantasztikus legyen, hogyha hagynák a gyereket gyereknek maradni a felkészítők, akkor biztos, hogy sokkal nagyobb katarzisok születnének egy-egy mese kapcsán. Hogyha a gyereknek hagynák, hogy válasszanak mesét, mert sokszor azt érzem, hogy
hogy olyan nagyon ügyesen ki van találva, hogy ismerjük jóval, hogy a felnőttek lesznek a zsűriben, legyen ott egy jó poén. Sokszor annak a kisgyereknek meg nem is áll jól ez a fajta poénkodás, ami és közben meg látszik az előadáson, hogy egy másik mesével lerúgta volna csillagokat az égről. Akkor sok esetben tapasztaltam olyat, amikor nagyon sok hangsúlyt benne hagyunk egy-egy mondatba, hogy minden szó olyan hangsúlyos lett, hogy aztán végül eltűnt, és már nem lett hangsúlyos semmi. Tehát ezekkel lehetne még operálni. Amin nem kell változtatni, hogy majdnem mindegyik gyerek nagyszerűen, gyönyörűen beszél. Sok olyan hangsúly problémám volt, amikor elindul egy mondat, és akkor a végét kanyarítjuk fel, amit ahányszor, ahova megyek, mindig elmondom, hogy ezt utoljára az óvodába, és ott is szerintem tűzzel vassal írtani kell, hogy ne legyenek ezek a felhúzom a végét, és akkor ezeket úgy az ember megjegyzi, de most többet beszéltem a hibákról, mint a jókról, és ez nem így van, mert a jó több volt, mint amennyit most itt a végén sikerült összefoglalni a hibából. Volt olyan korcsoport, ahol igen. Volt olyan korcsoport, ahol egyértelmű volt, hogy mi ott végignéztük egymás papírját, és érdekes módon majdnem, hogy sorrendben is ugyanazok a számok szerepeltek, pontoztunk végig. Talán itt most a legutolsó kategóriában, ahol a legkevesebben indultak, itt volt a legnehezebb döntés, mert nagyon egyöntetően jó és erős produkciók voltak. Hát, amikor a szegény ember a szántást elvégezte, jött csak ugyan a medve, és már messziről morogta. No, te szegény ember, most vége az életednek! De az igény elbaszállott a bátorsága, mert a róka a bokor mögött elkezdett kürtölni. Jaj, szegény ember, nem bántalak, csak bújtassál valahova! Én nem tudom, mondja a szegény ember, hová bújtassalak. Hát csak ebbe a szenes zsákba bele nem bújsz! Csodálatos benyomásokat szereztem. Mindig ámulok és óriási elismeréssel adózok ennek a régiónak, hogy évről évre ennyi tehetséget felmutat, magas szinten művelik a tehetséggondozást. Mivel harmadszor vagyok itt, nagyon sok ismerős arccal találkoztam, ez nekem öröm, mert azt jelenti, hogy valóban szeretik az irodalmat, és szívesen meg is mutatják. Nincs megbeszélt metodika, de általában azonos módszert alapján ítélünk. Szép beszéd, hangsúlyos beszéd, átélés, és nagyon fontos, hogy a mindenkori előadó együtt éljen az adott művel. Úgy gondoljuk, hogy ezen a szinten a műválasztás 60-70%-ban meghatározza a produkció minőségét, és csak 30-40% az, amit az előadó hozzá tud tenni. Tehát egy jó műválasztással nagyon jó helyen lehet végezni, és fordítva is igaz, hiába tehetséges valaki, ha nem az érettségének megfelelő művel jön, akkor az gyengíti a produkciót. 48 ember, vagy nem tudom, 42, de a létszám valahogy itt volt, közül nem lehet mindenki helyezett vagy díjazott. De hát egy tehetségkutatásnak nem ez az elsőleges célja, hanem az, hogy üzenetet, útravalót adjon a jövőre vonatkozóan, tehát alakuljon ki kötődés ahhoz, amiben tehetséges, és ha ez örömet okoz, akkor szerintem a célt elérte. Hát a húszár egy adott percen megvan állva egy akkora temérdek kapu előtt, mondjuk volt is a miét, mert a kapu után, hogy mekkora palota nyújtózkodott fel, és az is csak azért, mert abban volt egy olyan szoba, aminek egyszer falaha volt is, de az mind telidetes, teli csupa egy könyv. Hogy abban a szobában, ami tudomány volt oda bérakva, a közepibe ott áll Burkus király.
jövőre 12-én Medvölgyi Tehetségkutató Fesztivál. Ilyenkor mindig veszünk egy nagy levegőt, annyit látunk már, ahogy szoktak a kategóriák változni, hogy következő év az a versé lesz az egyik nap, illetve az ének és a zene kategóriája a másik nap, de hát bővebbet majd még az esemény közeletével folytatjuk tovább. Tehát ahogy mondtuk is itt most a végén, szeretnénk megélni, hogy még egyszer a elsőtől végig tudunk kísérni gyerekeket 8. osztályig. Egyszer már ilyet megtettünk, és jó volt ezt is látni, hogy tényleg egy picike nebulóból a kép, hogy kidugta a fejét még a homokból, azok a gyerekek már igazi kis fiatal emberré érettek, és bízunk benne, hogy ilyen generációkat tud még ez a fesztivál kísérni a jövőben. Én annak tudok örülni, amikor már szinte alig van hely, és nincs is hely. És jó, hogyha megtöltjük évről évre ezt a művelődési házat. Ez a fontos, hogy az ilyen kis közösségekben ne csak szinterek legyenek, ami mint épület csiri-viri, de belül meg kong az ürességtől, és nincs lelke. Ha ezeket minden kis településen meg tudjuk tölteni tartalommal, élettel, akkor valami visszaköltözik ezekbe a kis közösségekbe. És valahol ez a kulcs. Mi is itt nem egyszer vagyunk az éven, hanem nagyon sok rendezvénynek, eseménynek ad ez helyet és szinteret. Valóban most már ott tartunk, hogy kell azért ezen talán fizikálisan is bővíteni, és folyamatosan felújítani, de ami jó, hogy használva van, és talán ez a kulcs, és hogyha ilyen kis terek ott vannak minden egyes kis településen, akkor valami élet vissza fog jönni a mindennapokba, és talán innen lehet építkezni a vidéknek is. Úgyhogy azon dolgozunk, hogy évről évre megtöltsük, aztán, hogyha kicsinyek bizonyul, akkor lépni kell tovább. Thank you.